Nagy lesz. Neked? Igen. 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 Nagyon nagy leszel, ugye? Igen. Nagyon nagy. Nagyon nagy. Igen. Nagyon nagy. Nagyon. Ne. Nagyon nagy leszel. Nagyobb, mint az autó? Nagyobb? Igen. Nagyobb? Nagyobb leszel? Igen. Nagyobb leszel mindenkinél? Mindenkinél nagyobb leszel? Igen. Igen. Mi? Nagy leszel? Igen. Igen. Nagy leszel? Nagy leszel, Nóra? Nóra, nagy leszel? Látni? Nóra. Nóra, nagy leszel? Nagy leszel? Igen. Nagy lesz a kislány? Nagy lesz? Nagy lesz?